Előadásában ön arról beszélt, hogy lehet-e hústermelésről beszélni szója nélkül. Hát lehet-e? Fehérje takarmány nélkül nincs gazdaságos, versenyképes hústermelés, ugyanis hogyha szóját keverünk a keverék takarmányba, akkor kétszer gyorsabb a hizlalás, tehát a napi súlygyarapodás megduplázódik. Gyorsabb a rotáció, és kisebb a rezsiköltség is, és a beruházási költség, amit 1 kg előállított húsra számítunk. Ma a világon kb. 1 milliárd tonna keveréktakarmányt állítanak elő, ehhez 300 millió tonna olajmagdarát és olajmag lisztet használnak fel. Ennek 90%-a a szójaliszt, a repcedara és a napraforgó dara. A szójaliszt önmaga 70%-os részarányt képvisel, 210 millió tonnával, ennek kiváltása a közeljövőben, sőt azt is merném mondani, középtávon lehetetlen. Nincs olyan alternatív fehérjeforrás ma, amely ezt a 210 millió tonna szójaliszt mennyiséget megközelíti, ha 44-48%-os proteintartalommal számolok. Beszélünk itt több millió tonnás aminosav termelésről, beszélhetünk a bioüzemanyaggyártás melléktermékeiről, ami 45-50 millió tonna évente, proteintartalma 1/3 kisebb, mint a szójaliszté, de hát ez is csak 15%-a a felhasznált szójalisztnek. Tehát emiatt a 210 millió tonna felhasznált szójaliszt kiváltásának időpontja ma ismeretlen. Muszáj beszélni arról, hogy Magyarországon, amit felhasználnak szóját a takarmányozásban, az milyen szója? Magyarországon és az Európai Unióban az importált szója 85-90%-a genetikailag módosított szója. Az Európai Unió évi 2 millió tonna szójababot állít elő, és 31 millió tonna szójaterméket importál szójabab vagy szójaliszt formájában. Tehát ha megnézzük azt, hogy a 33 millió tonna szójatermék felhasználásból 31 millió tonna az import, ez 95%-os részarány, és annak 90%-a GM szója, akkor nem beszélhetünk arról, hogy belátható időn belül a genetikailag módosított szójababot kiváltjuk a keveréktakarmánygyártásban.